Sziasztok! Lesz kérdez-felelek. Írjatok le kommentbe kérdéseket, és a macskamancs az tudom miért, de nem fog fent lenni YouTube-on, mert nem engedi a gép, hogy letöltsem. Úgyhogy helyette írjátok le, hogy mi legyen. Ez alul is le lesz írva, hogy LPS kutyamancs, PS magánnyomozók, LPS Barbie, LPS hotel, LPS horror, LPS vígjáték, és LPS jégvarázs. Ezeket írjátok le, és ennyi. Úgyhogy várom a kérdéseket, és várom a válaszokat is. Sziasztok!